Vento, Bolla Christopherrel. 1.9 turbodizel, brutál nyomaték, Honda Civic 1.6 16 szeret. Christopherrel a nyomaték, az erő. Nézzük, mi lesz a gyorsabb negyed mérföldön. Atya a világ! Christopher Verdája brutál nyomatékos, nagyon megy! Ó, egy Tesla! De király! Állj! Mi ez? P90D vagy mi ez? P85, az se rossz. Hány lóerős? Hány százalékon vagy? A töltöttség. De 700